ha az Labanccal kell megküzdeni az életért az ember fiának, s vándorolni a vadi helyzettől függően Elibe, vagy hátulra a kurucok táborának. Bisz, így volt az akkor is, mikor a sűrű rengetegben haladva egy tisztáshoz érvén megpihenni készült dicsőséges botjának serege, s táborának lakói. Megállás! Itt letávolodott! Átolva már gondolat! Majd bedobjuk a Labancot a jövendő nap. Most már úgy is setítedik. Nyugodtan már mi is ilyetünk, mi szomjaztunk, Isten igazán! Az egész napos gyaloglás után fölolvasék az lábunkat ellenül. Ilyenkor az ember lelkes, feltestő fásultságából néhányan gyógyalászni, énekelni, de a harmaista előszegény hegyegélni, s munkára akadnak. Nem gondolják, hogy hamarosan váratlan vendég érkezik közöttük, fehér zászlóból, császár üzenetét hozták az Labancok, nem átkozkodnak a folyasztónak. De rögves tölköt! Megállj! Látjátok, fehér zászlót lengettenek, és ha csaptam, Azért későn megyünk, mert megvezettenek bennünket. tegyünk úgy, mintha mi sem történt volna. Énekeljünk tovább. Lepődtek ám a Labancok. Nem tudták hirtelen, mire véljék ezt a nótás kedvet, s ezt a váratlan fogadtatást. A császár nemes üzenetét hoztuk néktek, adjátok meg magatokat! Ha átálltok császárhoz, mentesültök a büntetés alól. Visszakapjátok vagyonotok, még fizetést is kaptok a szolgálatért. Megvette a suha pokonyáját. Még hogy adjuk meg magunkat? De, nagyon rossz. Részben megeltettek, a császár szolgálják. Béken őket toborozni bűn. Hozzatok hol! Fakkortól meg a gyámolt halalják. Megállni a átfordítás szokaiból. Na, múzika is kiváltott. De a Labancok sehol sem fogják magukban tölteni a kurucok aranysárgai kőtáját. Nincs mit tenni. Az asszonynépnek kell az ügyet a kezükbe venni, s jobb bélátásra bírniuk a Labancok küldöttségét. Az asszonyok gyorsan összegyűlnek, udvarlásuk közepette ráveszik a gyütmenteket, elsértsék meg a kuruc térségét, legalább kóstolják meg, mivel is kínálják őket. Igen ám, de aztán már annyira íz lett az itóka a Labancnak, hogy le sem tudták tenni a poharat a szájukról, amíg abból tartott, s követelték is a további muníciót. Nem ismerték, nem is sejtették, mekkora ereje van a kurucok borának. Ínogni kezdett talpuk alatt a talaj, s amarjában le is döntötte lábáról a szerencsétleneket. Másnapra virradva, kínos nyöszörgéssel ébredtek az idegenek. Nem tudott az mozdulni egyik sem,
A kurucok jóféle törköly pálinkával kínálgatták őket, mert az ilyenkor a legjobb orvosság, de hasztalan. Egyre jobban jajgattak, ordítoztak. Jézus Mária! Mérgezésért bennünket! Könyvesszálltok tőlünk! Orvos, ide orvos! Elő is döcögött Mátyás mester hamarosan, aki Rákóczi tábororvosa volt, és akkor meglátta a labancok haját, hangosan szólkocogott. Kulcsmedicinek körzetnek, jó magyar pálinka, vitézek, semmi más. Nem veszik be az Istenért sem. Próbálj. No, Majd mindjárt segítünk. azzal kis orvosságos üvegcsékbe öntve a pálinkát, kanyalanként adogatta be a labancoknak azt, akik most azt hitték, hogy Isten tudja, milyen különleges medicinát nyeltesnek. Nyújtsd ki a nyelvet! Na ugye, hogy használ? Miféle tudaszerrel segített halálos bajunkat, mert örökkönyvnek érezzük magunkat, mint a magyar. Csak olyan jóféle kuruc medicina volt bizaz, mint ami ott az asztalon sorakozó pálinkás üvegekben van. Bezzeg több se kellett a labancnak. Nyomban megrohanták a flaskókat, és olyan rózsás jókedvű támadt újra, hogy indulni sem akartak sem erre. Akár egész nap is ott pergették volna megint a megyecskéket. Nem is mentek többé soha vissza a császár seregébe. Beállt a kurucnak, és a végsőkig harcoltak Ottyánapó seregében. Esetleg a kurucot közti az a mondás, hogy a jó magyar pálinka kismértékben gyógyszer, nagy mértékben orvosság.